18 éven aluliak számára nem ajánlott. Tudod, mennyiért vettem? 800-ért. Tudod, mennyi az üzletben? 4006. Ezt tudod, mennyibe van? 3000. Tudod, mennyi a boltban? 15000. Itt van ez a napszemüveg. Ezt 2005-ért vettem. Boltba mennyi? 300. Mondjuk ezzel pont átbasztak. Szokják a japánok, amúgy. Valakinek a mangáknál. Na ezt viszont előtt nem mondjad. Na, Egy japán buzi. Nem vagyok japán Most buzi, már csak kihúztam érkezik őket, a meg repülő. valamit nézek. Érkezik. Szóval egy japán buzi vagy. Anyád volt a japán buzi, múltkor láttam a bárban. Hoppá. Jaj. boing. Óvatosabban. Ó, fecó. Értünk is. Most amúgy itt már megy a forgatás? Igen, Már 15 megy a forgatás. A család is itt van. Bocsánat. Rossz sebesség. Ja, akkor viszont normálisan. Persze azzal a váltóval bajuk vannak. Hát mondom, tipikus német Ver- váltó. Gondolj már nem! Ez nem a német váltó, ez a Mr. Gázsin váltó. Beteszek valami Fidesz indulót. Ne figyelsz azért. Mi a faszért oroszozik mindenki? Hogy ilyen? Miért Na ilyen? vajon Mi a miért? fasz? Mert OP azért, hát szerinted... Hát, basz meg. Ha én nem pofázhatok, akkor te se. Na, megbeszéljük. Semmi. De nem vagytok egyenrangúak. Hát Mi? igen. Ez egyetlen egy különbség. Nem vagytok egyenrangúak. Hát te mondod. Te mondod. Te mondod. Mondja ezt egy zsidó imádó. Öcsém. Mondja ezt egy buzi gyerek. Aki minden nap ilyen furry fanboy niggerekre gúnol. Mindenki magából indul ki még mindig. Az fájni fog valakinek. Az olajasságért fájni fog. Hát, geci. Ez csak 800 kilós volt. Nem. Ez a csapat. De csak egy L3, bazd meg! Ember! Hát, Egy 100-as szintű játékos! Csanád, tudod mi a dolgod? Hát bazd meg! Nálatok amúgy nem él senki, vagy én nem tudom. Nálam Nem tudod él. mi lenni, ilyet hordipálnék? Fognának, kivinnék a fülemnél fogva, ketté törnének, kihajít, rám taposnának. Osztag! Van. A De pali- legalább ölt meg, mert akkor reasonable lenne. Tehát az L3 ölt meg, És hogy az mi a L3 a csapatban van. akkor még crash out-olsz. Ez van. Azért Nem mert kell valaki ordítozni. úgy gondolta, hogy jó ötlet lesz felhozni ide 7-3-ba. Ami amúgy És az, 7-7-re és az miért rossz? Azért mert egyel kevesebb potenciális csapattárs, aki embereket ölhet, érted? Kit jönnek, bazd meg akkor öten, mi de van? hogy észre nem vesztitek. Az van, hogy Senki, lehet, hogy mondjad. fogjuk elbukni a meccset. Aha, miatta, jó van. Menj a kurva anyádba akkor. Előrébb kéne itt jönni, hogy a bokroktól lássatok valamit. Csak ti bementek az erdőbe, bazd meg. Ne karmold szét az agyamat, barátom! Ne karmold szét! Egy tutel. Jó, megbaszva a tutel. És mi ezt végigfutottuk. Vagyis A hát Netflix én 20 120-ot méteres futottam. ingafutás Egyszer, tesztjében mikor nem voltam fokozatosan emelkedő Én sebességű 40-ig futással bírtam. kell a kijelölt 20 méteres távokat teljesíteni. Két hangjelzés Akkor között is a májad kiesett. kell átfutni az Azaz. egyik vonaltól a másikig. Azaz. Vagyis a hangjelzésekkel egy időben kell megfordulni. A teszt lassú sebességű futással kezdődik, majd 1 percenként fokozatosan Nakus. gyorsul, amelyet egy másik hangjelzés fog jelezni. A teszt során mindig egyenes vonalban fuss oda-vissza. Ha a második alkalommal nem tudod Nem elérni tudtam, a hogy ma ez túloldali lesz. vonalat a hangjelzésig, akkor
Véget ér számodra a teszt. Jó, csak tölt. Törekedj arra, hogy minél több távot teljesíts. Álljatok fel a rajtvonalnál. De megint tölt, várjatok. Felkészülni. Start. Na de akkor vedd le a videó minőséget. Egyenes vonalban kell futni. Ezt végigcsináljuk a menelket. Hallod, senki le lettél hagyva. 17. Nem lesz nekem arra én a izénem, igétemem basz. 18. 19. Ha 20-ig nem érünk oda, Azaz. Ó igen. Ó igen. Ó igen. Ó igen. Denis, most mit csinálnak veled? Velem? Én semmit. Én nem Veled, akkor mi ez az ó igen? Én csinálok a családban. Csanád! Ezt én nem hagynám a helyedbe. Öcsém. Ne.